Volt egy csaj, úgy hívták, hogy Sehere Sezádé. Nem. Valami ilyen. Na, az arra tette az agyát, hogy 1001 éjszaka elmondott valamit. Na, innen az ünnep. Ma este van az 1400. előadás. Na most, ugye a mai hülye világban az van, hogy ez nem jött volna létre, hogyha a szponzor, a bugyigyár, meg a kotongyár, az nem járul hozzá. Hát ez teljesen hülyeség, másképpen van. Kormányok jöttek, mentek, szóval a kormányok jöttek, mentek, és rengeteg minden megváltozott, hát mi nem. Nem kell odafigyelni. A humorodat ne veszítsd el, ez a lényeg. Nem kell foglalkozni a politikusokkal, ők se foglalkoznak velünk. Ha mondjuk egy kormány elmegy, érted? Csak azt viheti el tőlünk, amit ő adott. Úgyhogy mindenünk megmarad. Én nem találom a helyem ebbe a perszorientált világba. Az van most. Perszorientált világ. Ja, azt mondja, pénzért mindent. Hát pénzért én is, ne viccelj, mert ha szopok, nyalok, gombot varok, hát állján. Ha nem? Jaj, várjál, mielőtt elfelejtem. Láttam egy reklámtrikót. Rajta volt. A Fideszre szavaztam. Alá más színnel. Bocsánat. De mondom, hogy nem találom a helyem. Annyi minden történik itt körülött. Ezek a piszkos újságírók, te azért álljál már meg. Hát tudni kellene már, hogy hol a határ. Azért, mert polgári demokrácia van. Hát most mit szólsz? Mit írtak itt szegény ról? Hát undorító. Azért álljunk már meg. Egyszerűen annyit kell megírni, hogy levizsgázott. Nem kell ezzel foglalkozni. Le akar doktorálni. Ahhoz kell. Ezt én nem tudtam, nekem is úgy mondták. Csak én nem akartam doktorálni. És hogy ilyenkor az ember azt hiszi, hogy hát művelt ember, meg meg minden. Hát nem. És akkor mondták neki, hogy mondjon le. Nem mondom. És akkor minden fölmerül bennem, hogy akkor hogy van az a... Mert ugye a 3 gyerek, meg a 3 szoba, az rendben van. De a 4 kerék. Hát akkor az a mi van? Szóval csodák, és akkor Viktorka ment volna először életében Európába, mert eddig mindig lekéste a repülőt. De annyi ember veszi körül, hát nincs egy, aki mondaná, hogy amikor a múzeumból átvitték koronát a parlamentnek, és azt mesélték, hogy a király jelölt, na így jó ezt csinálni, mikor lap ide, lap oda. Na, szóval a király jelölt állítólag beosont esténként a parlamentben. Bizony. Én reggel láttam egy tévéadásban, ilyen volt a haja. Fölpróbálta, biztos. Jó, és a szívverésem megállt, amikor bemondta az egyik híradó, hogy elképzelhető, hogy be fog fagyni a Duna. Jaj, Istenem! És akkor hallottad, tévében beszélt, nem tudom. Nem tudom. Nem. Milyen színű az arany? Nem tudom. És amikor vége volt, te is láttad, elegánsan felállt, ment a hát az ilyennek ott a helye, nem? Csuda. És az ember nézi a híradót, csőstől jönnek ezek. Hát a földön nincs ennyi.
Hát ebben nem lehet belebeszélni, még pofázni se. Ugye? Orbán Viktor levelet írt a lelkem. És akkor a Fidesz védte, hogy jaj, hát a levelet nem úgy írta, mint nagykövet, hanem mint kiskövet. Jó? És ez nem a kormány véleménye, nem, ez az ő magánvéleménye. Igen? Hát akkor én sem mondom tovább a hivatalos véleményemet. Először talán csöngesbe anyádhoz jó barát. Borzasztó. Amikor az MSZP felszívta a vizet, pedig már vízük sincs, na mindegy, és kivonultak a parlamentből, azt mondta Viktorka, hogy nem érdekes, a parlament működik ellenzék nélkül is. Igen. Csak erre annak idején rájött Rákosi elvtárs is. Szóval a tévéhíradó az valami csuda, te. Azt megnézed, ilyen lesz. Jaj. Akar, akkor telefonáljon, ha akar, akkor írjon, ha nem akar, akkor akarja. Jaj. Hát milyen világ ez, te itt? Itt csak amiből folyik a vér, annak van értelme. Az anyád kalapács ütése, agyonütötte, és a tüdején a szíve átment a másik oldalára. Gizi, nyugodj már meg, hát már főcím így kezdődik, hogy RTL Klub. Hát most gondold el. Szervusz Péter, szervusz Józsi, Józsi Péter, szervusz Károly, szervusz Józsi Péter, Károly. Fiúk, lesz műsor is, vagy csak az etikett? Nagy József, RTL Klub Budapest. Tudom, én kapcsoltam oda. Borzasztó. És ugye én, a kis hülye kőbányai proli, hát azt hittem, hogy aki nagyon művelt, meg nagyon bölcs, meg nagyon okos, az elmegy politikusnak. Előjött a kérdőjel. Na, egy-két példát nem én találom ki, megtörtént. Fidesz közeli, ezt nem rossz májúságból mondom, nem tudok mást mondani, mert az. Csak az igaz. Na, szóval politikusok. Pécs polgármester, idézem. A Fidesz kapja be. Hát érdekes megközelítés. Most, hogy megyünk Európába, hát azért politikai kultúra az úgy finomul. Fidesz kapja be. Hát nem mondom, megoldásnak megoldás. Csak hát hogy szabad be egy kormányzó párttal így beszélni, a Fidesz kapja be? Hát hagyni kéne valami választási lehetőséget. Fidesz kapja be, vagy nyalja ki. Hát ez egy... Amen. Tele vannak tökig ikuval. Szóval eszevesztett világ ez. Nem találom a helyem ebbe a perszorientált világba. Kerény Imre, igazgató úr. Ő a főnököm, ne viccelj már. Nem tud semmit a Kerényiről? Még mindig ő a Madár Színház igazgatója? Hát igaz, hétvégén nem dolgozik a Fidesz. Ha otthon nem, egyébként. Szóval csodák vannak. Csodák vannak, te. Mindenkit kirúgnak a fiúk. És ilyenkor aztán mindig valaki röpül. Én sem vagyok nyugodt. Itt jár a pofám, gondold, de rohadt kommunizmust megúsztam. Aztán majd most a polgári demokrácia viszel. Szóval mindenkit kirúgnak. Ami Viktorkán, képzeld el? Jár operába, azt láttad? Tévében mutatta. Nem ám valami hülye humorista itt keveri a szart, hogy mindenfélét kitalál. Nem, Viktorka mesélte. Jó. Úgy látszik, helyre akarja hozni a imigájét.
Na, ne nehezítsem. Image. Olyan szépen indultunk, gyerekeket. Jó? Kezd komolyá válni a téma mindjárt. Ne, nyugodtan. Na, szóval, képzeld el, azt mondta Viktorka, szépen kiöltözködve. Csokonynyakkendőt kölcsön kapta a Bodrogitól. És akkor mutatta a kisfiának, hogy na, azt mondja a gyerek, figyelj, olyan vagy, mint a Miki Egér. Egy ilyen gyereket, hogy meg lehet szeretni, mi? A nagy beszéd pedig. Mert azt mondta a Viktorka, a közbiztonság nálunk kitűnő. És nem röhögte el magát. Az az ember meri ezt mondani, akinek a kormánya minden tagja alól, már kiloptak egy-két autót. Kedves felesége is gyalog jár. Képzeld el? Azt mondják, azért van a kormányban, hogy 2 új miniszter, mert a garázsban találtak 2 autót. Na, túladni rajta. Most figyelj. Temetőben van 3 sírhalom. Azt mondja a beszélő. Hát kiremolásson. A 8. kerület legjobb itt a piros, hol a piros játékosok. Itt nyugszik. Vagy itt. Tegyék meg a tétjeiket, mert lehet, hogy ott. Jaj. Keleti pályaudvar előtt. Mondom is, látod? Karórákat árulnak. Azt mondja a vevő. Azt főpróbáltam. Főpróbáltam, karórát. Beül a kocsijába, egy... A kurva anyádat elvitted beszerzési áron. Hát Jézus! Most ez egyszerű. Jaj! És még valami. Ez a bazmegolás úgy terjed, ha nem az egyszerű embereknél, mert ugye ott még okuk is van rá. Parlamentben. Gondold el, ülésterem. Azt mondja a képviselő úr, doktor képviselő. Idézem. Bazd meg. És amikor megkérdezték tőle, hogy ezt kinek mondta, magamnak. Szinten van, mi? Vagy a másik, ezt is idézem. Fidesz, képviselő. Parlament, megint ülésterem. A magyarság érdekeit. Ez bancsó. Bancsó. Gyerekkoromban Veszprém megyében ilyeneket legeltettem. Csak akkor nem ment mindegyik képviselőnek, mert van, amelyik már akkor több tejet adott. Várjál, mi rosszabb a sörhasnál? A Pizza Hut. Na, drágáim, ennyi volt a bemelegítés.